Te is inkább a mobilodat használod internetezésre? Miért ne tehetnéd ugyanezt, amikor állást keresel? Töltsd le a Profession mobil applikációt, és jelentkezz csupán egy gombnyomással. Letöltés után rögtön te is tapasztalni fogod, hogy milyen egyszerű használni. Állítsd be, milyen területen hol szeretnél elhelyezkedni, és már böngészhetsz is az aktuális álláshirdetések között. Ha megtaláltad a számodra szimpatikus hirdetést, csupán egy gombnyomással le is adhatod jelentkezésedet. Érdemes beállítanod állásértesítőt, így azonnal értesülsz a legújabb ajánlatokról. Megtetszett egy állás, de épp nincs időd jelentkezni? Semmi gond, mentsd el a kedvencek közé, és térj vissza rá később. És ami a legjobb benne, nem vagy se helyhez, se időhöz kötve. Indíthatod akár ezzel a napot az ágyban. Böngészhetsz a metrón vagy buszon ülve, extrém esetben akár a vízpartról is. A Professionnél tudjuk, hogy ha állást keresel, a részletek számítanak leginkább. Ellenőrzött állásajánlatok a neked fontos részletekkel. Profession.hu